December 18-án délelőtt rendezték meg az idei árvák karácsonyát. A Honvédelmi Minisztérium és a Magyar Honvédség a szolgálatteljesítés közben elhunyt katonák gyermekeit látta vendégül a Stefánia palotában. Egy nagy család, egy nagy közösség. A honvédség, a tagjai arra szövetkeznek, hogy szeretetben, barátságban, bajtársi együttlétben szolgálják az országot, védjék a rossz emberektől, az ellenségtől, és segítsenek mindenkin, aki bajba kerül, legyen az árvíz, hóvihar, ónos eső, mint a legutóbb, vagy éppen egy ipari katasztrófa, mint a vörösiszap katasztrófa volt. Mondta köszöntőjében Hende Csaba. Ennek a közösségnek a tagjai vagytok ti is, ez a közösség gondol rátok, és ezt fejezi ki a mai közös ünneplésnek minden egyes pillanata. Én hálás vagyok, hogy eljöttetek, és hálás vagyok azért, hogy én is itt lehetek. Boldog karácsonyt mindenkinek! A megjelent gyerekek és tizenévesek szórakoztatásáról Szandi és Berecki Zoltán gondoskodott, majd közösen díszítették fel a karácsonyfát a tárca, illetve a haderő vezetésével. Természetesen a meglepetés sem maradhatott el. A visszajelzés egyértelműen pozitív, mert évről évre itt vannak és várják és örülnek neki. Nyilván azért elárulom azt a kis titkot, hogy a Jézuskával mi szoktunk beszélni, hogy mit szeretnének kérni, és általában Jézuska teljesíti is a kívánságunkat. Mizsei Andrea férje, Mizsei Mihály 1995-ben 27 éves korában vesztette életét egy MiG-23-as repülőgép balesetében. Nagyobbik fiúk, Dávid, ekkor 3 éves volt, öccse Mihály pedig még meg sem született. Ez egy nagyon-nagyon kellemes élmény a szomorúság ellenére is, hogy találkozunk olyanokkal, akikkel közös a sorsunk, közösek a gondjaink, a problémáink, tudunk beszélgetni a gyerekekről, a gyereknevelésről, és jó dolog az, hogy beszélünk, hogy kibeszéljük magunkból. Igen. És hát ez jó dolog, mert én akárhányszor lejövök ide minden évben, egyetlen egy alkalommal, és azt látom, hogy az emberek ugyanolyan szeretettel és odaadással csinálják ezt a dolgot, mint egyébként, és ez az jó. A közös ebéd előtt Bíró László tábori püspök mondott karácsonyi áhítatot, Jákob János dandártábornok, protestáns tábori püspök pedig asztali imádságot. A honvédség az ünnepek időszaka mellett évközben sem engedi el a tragikus sorsú katona családok kezét, és igyekszik minden lehetséges módon segíteni azokat, akik elveszítették legközelebbi hozzátartozóikat.